Talking in my sleep at night, making myself crazy. Out of my mind, out of my mind. Wrote it down and read it out, hoping it would save me. Too many times, too many times. My love, she makes me feel like nobody else. Nobody else. But my love, she doesn't love me, so I tell myself, I tell myself. One, don't pick up the phone. You know she's only calling cause you're drunk and alone. Two, don't let her in. You have to kick her out again. Three, don't be a friend. You know you're gonna wake up in a bed in the morning. And if you run to her, you ain't getting over her. I got no rules, I count them. I got no rules, I count them. I gotta tell them to myself. I ain't got no rules, I count 'em. I keep pushing forwards, but she keeps pulling me backwards. Nowhere to turn, nowhere to turn. Now I'm standing back from it, I finally see the pattern. I never learn, I never learn. Love, she doesn't love me, so I tell myself, I tell myself, I do, I do, I do. One, don't pick up the phone. You know she's only calling cause she's drunk and alone. Two, don't be a friend. You have to kick her out again. Three, don't be a friend. You know you're gonna wake up in a bed in the morning. And if you run to her, you ain't getting over her. I got no rules, I count 'em. I got no rules, I count 'em. I gotta tell them to myself. I got no rules, I count them. I gotta tell them to myself. Szekér Gergő! Dua Lipa zenével. Remélem, Dua Lipa büszke lenne rá. Hát figyelj, pozícionáljunk. Szekér Gergő, magyar énekes, színész, zeneszerző, az X-Faktor 8. évadának versenyzője. Ez a szerkesztői változat. Ez a szerkesztői változat. Az enyém úgy kezdődik. Szekér Gergő, haláli jó fej. Köszönöm szépen. És akkor így folytassuk. Az első számú kérdésemet már feltettem műsoron kívül. Hogy csinálod azt, hogy ebben a téli locspocs időben gyönyörű, szép, hófehér, tiszta, makulátlan cipőben, sportcipőben jössz? Van erre egyébként egy kevésbé obszén változat. Az, de hogy tényleg, jár... tényleg fehér, tiszta. Igen, azért, mert egyrészt nagyon figyelek, mert új. De két hét el fog telni, és akkor onnantól kezdve már nem számít újnak, tehát akkor már nem figyelek rá, ez olyan, mint a szemüveg. Megkapom, két hétig nem ülök rá, második héten ráülök. És megyek vissza, és akkor megint új. De akkor ez nem váltócipő. Ez nem váltócipő. Ebbe jöttél az utcán. Ebbe jöttem az utcán. Oké, mivel készültél zeneileg? Na, ez már egy picit komolyabb. Hát hoztam én saját dalt is, az egyik az biztos, hogy a hazatért saját dalt is. Igen, mert én szeretem egyébként a külföldi dalokat kifejezetten, de most, hát most az utóbbi időben én nem írtam angolt, pedig kellett volna, mert így nagyon jött volna belőlem. És hát elhoztam a Madárrepűt, meg a Hazatérst. De hozzáteszem, hogy Szekér Gergő olyan dalokkal készült, aminek nem ismeri a szövegét. A szövegét, nem. Ne, én nagyon rossz vagyok szövegtanulás szempontjából egyébként. Tehát amikor visz a flow, akkor így mondok dolgokat, de hát hogy ennek hát értelme van-e. Hát is költöd? Hogyne? Viccet bármikor, és nagyon poénos mondják a többiek, én szétizgulom magam közben, és lever a víz, tehát én nem érzem olyankor a humort, de ők igen, úgyhogy remélem, ez most így lesz. Figyelj, van a zenetörténelemben olyan, hogy valaki lehalandzsázott egy dalt, pontosabban a dal végét, nem tudom, hallottál-e a történetről, Napóleon Bulvár. Igen. És a Júlia nem akar a földön járni, annak a végén van egy német rész. Na, az halandzsa. Az halandzsa. Te tudtad? Persze. Na, és te tudsz ilyet? Persze. Hát szó. Persze. Angolul nehezen, mert az angolt értem, de németül bármikor halandzsázom neked, és egyébként ich nicht nicht einen lacht eine Gary. Na figyú, akkor most megint komolyra fordítva a szót, én rengeteg komoly kérdéssel készültem, hogyha a kollégám Dávid idejön, és ráközelít a fotógéppel, a videókamerával a monitoromra, akkor látszik, hogy olyan mondatok vannak, amik mögött nincs kérdőjel.
A következő az én koncepción. Én nekem az a mai szerkesztési elvem Szekér Gergővel készült Live Session című műsoromra, hogy egyszerűen kezelem a mikrofon on-off gombot. Igen. Semmit nem kell csinálnom, mert Gergő magától beszél. Ja, bocsánat. Ezt már, de te nyugodtan, ezt már jó pár szót bebizonyítottad a Manna FM-en a különböző műsorokban, hogy téged csak hagyni kell beszélni, nem kell kérdezni. Éveket tudok. Hát engem le kell interi egyébként. Egy igen. Na, tessék, most is látod. Szólj rád, most szóljatok. Kötetlenül beszélgetünk bármiről itt a Live Sessionben. Ez a műsor koncepciója, és a dal 2021-ben most ez a dal melyik lesz akkor? Mert elvesztettem a fonalat. Ez a hazatérsz lesz. Igen, de ezt már ismerjük. Ezt már ismerjük. Persze, hát ezt már le is adtátok. Sőt, jó, de a dal 2021-ben nem olyan dallal kell nevezni, ami megjelenését tekintve egy bizonyos időn belül jelent. Tavaly márciustól volt szerintem ez, és valaki volt, és emiatt volt egy ilyen, valakit kidobtak a stúdióból, vagy pontosabban a versenyző közül, mert hogy kizártak, mert március előtt, 2020 március előtt megjelent a dala. És ezt én ezt akkor írtam, amikor az egyik barátom mondta, hogy indulj a dalon, és mondtam, hogy nem biztos, hogy most nekem való, mert annyi minden történik most, hogy kicsit lehet, hogy belennék pánikolva. Mi annyi minden? Hát ilyen pánikrohamok, meg Covid, meg neked? Hasonlók. Nekem. Pont ezért, mert az érzékeny emberekre pont, hogy ez... Mert te érzékeny ember vagy? Én eléggé. Ezt te mondod magadról, vagy mások? Mások inkább. Jó, oké. Kíváncsi voltam, mit mondod. Én most már egyre inkább látom be, hogy valószínűleg igazuk van, mert sok minden keresztül folyik rajtam, és pontosan nem folyik rajtam keresztül, hanem megüllepedik bennem is. Ez neked átok? Áldás is, mert átok is, mert különben nem tudnék ilyen zenéket írni, mert nem tudnék beszélni emberekkel ilyen szépen és tök jól, ahogy jól érzem magam. Meg azért, hál' Istennek, azt így mindenféle önfényezés nélkül tudom mondani, hogy van egy jó aurám, egy jó kis sugárzásom, és ez valószínűleg ennek köszönhető, de hát nyilván álltok, mert hogy minden megreked bennem, és ezen én hetekig gondolkodom. Tehát ez azt jelenti, hogy több impulzus és mélyebben érint téged? Így van, hogy én mindig átgondolom. Tehát, hogy az emberek nem szoktak olyanokon elgondolkodni, hogy vajon hogy működik a szívük, kinek köszönhetnek mit reggeltől estig, és hogy mert én tényleg ezeken gondolkodom. Ha valakitől kapok valamit, akkor mindig azt kérdezem, hogy hálálom meg. És az a legrosszabb, amikor azt mondják, hogy sehogy. Mert én úgy vagyok összerakva, hogy de hát muszáj valamivel meghálálom, tehát nem maradhat üresen ez a dolog, ez a harmóniára törekszem mindig. Gergő, nem lehet, hogy ez az, ami te vagy, azok az érzések, gondolatok, amik benned vannak, azok olyan mélyek, olyan nagyok, hogy ezeket zenében nem is lehet kifejezni. Nem, nehéz. De hogy nem lehet, hogy ezt túl kéne lépjed a zenélés? Nem, mint hogyha bármi gondoltam probléma rá, lenne. Csak hogy nem tudom, úgy hogy tudod hogy... megegyezni a szövegeket. Nem, hogy tök mindegy. Fogalmam sincs egyébként, hogy ezt hogy tudom továbbvinni, mert hogy a zenében nekem a tudatalattim súg nagyon sokszor, el szoktam olvasni a szövegeimet egy idő után, és akkor megértem őket. Tehát, mert addig van valami gondolatom, és aztán egyszer csak megértem a szöveget, hogy valójában mit üzentem magamnak. Mi van? Várjál, te leírod a szöveget, és miután elolvasod, akkor érted meg, hogy mit írtál valójában. Igen, de ennek ez hetek vagy hónapok. Aha. Valamikor évek. Hát a madárnál én pontosan tudtam, hogy miről írok, de aztán csak később fogtam fel az elengedés részét, hogy valóban nekem kell elengednem bizonyos múltbéli dolgokat, attól, hogy nekem könnyebb legyen az életem. Hú, az a baj, hogy ráadásul gyorsan is beszélsz, mélysége, tartalma is van ennek a dolognak, amiről beszélsz, úgyhogy zenéljünk inkább, jó? Zenéljünk egy. Milyen jön most? Minek tudod a szövegét még? Minek tudom? legyen a hazatérsz, ha már így fel lett konferálva. Na akkor figyelj, így előjáróban hajrá, dal 2021, és akkor hallgassuk meg akusztikusan, hogy szól ez a dal itt a Manna FM-en. Énekelj! Puha tájról ír nekem, mikor a hegyen, ahol leír, tart-e még a tér? Itt minden szép kódusra vár, oly hűstalány, kitiltaná, úgy mondanám, nehéz e szár, sebes a világ, ne hallanám, olyan az egész, kioltanám, rohanok, de hova még? De ma nekem nem elég. Nagy a tér, tág az az ég, de ma nem ígér. Tova száll a levél, szíve hazatér. Neki még dobog itt, hol a gyökerét keresi, de hiába néz. Vezeti kezed, és te hazatér.
keser édes könnyeden, ugyanúgy kopog az én tavam, ahogy a tiéd hangtalan. Egy régi kéz, egy dobganás fél dallam át, mint száz folyó fagyos tüzét úgy léptem át. Üzenem álmaim szavát, fáradt a kezem, nem írom át. Viszi a falevél, na de mire odaér, mama ugye belefér. Nagy a tér, tág az az ég, de ma nem ígér. Tova száll a levél, szíve hazatér. Neki még dobog itt, hol a gyökerét keresi, de hiába néz. Vezeti kezed, és te hazatérsz. Budapesten és környékén tekerj a 98.6-ra, vagy hallgasd online a mannafm.hu oldalon. Manna FM. Örömre hangol. Még mindig ott tartok, hogy különböző érzelmekben hullámoztatsz bennünket, és közben megbeszéltük a dal alatt azt is, hogy most, hogy énekelted, az iménti dalt a hazatérsz. Igen, nem jegyzem meg soha a dalcímeket. Én a szöveget, úgyhogy... Kvint. Figyelj, ha véletlenül azt mondom, hogy vendégünk Opitz Barbie, akkor ne lepődj meg. Akkor nem. Na szóval hullámoztatsz bennünket, és ahogy mondtad, hogy mindig, mikor előadod a dalt, meg jön egy visszajelzés, és akkor mindig megérzel valamit, hogy ez a te alkotásod, de valahogy más megvilágításba kerülnek a dolgok. Ez olyan, mint mondjuk egy mű, mondjuk egy film, amit egy idő után újra nézel, és új mondani valója van. Ez így történik van veled? Hát tulajdonképpen igen. Tehát én mindig újra élem egy picit. Ezért mondom, hogy ez átok is, meg nagyon szerencsés dolog is egyben, mert hogy én mindig újra élem ezeket az érzelmeket. És hát előjön minden benne. Tehát van a jó része, amikor az ember az van például, hogy te hazatérsz, mert ez annyi mindenről szól nekem. A fő lead vonal egyébként az, hogy amikor én megtaláltam magam, mert én hazajöttem ugye külföldről, és megtaláltam saját magamat tulajdonképpen a kis világomban, hogy nekem nem csak Magyarországon van dolgom, nekem nem csak külföldön van dolgom, hanem nekem így alapvetően dolgom van. Aha. És én azt érzem, hogy nekem ezt csinálnom kell, vagy dolgot szeretném. Dolgot, küldetésed, ezt úgy értve? Egy picit igen, és emiatt én mindig keresgettem magamnak egyébként ilyen jótékonysági dolgokat is egyaránt, hogy mi mellé tudok odaállni. És most engem ez nagyon zavar, de ezt kis mondom, nagyon zavar az, hogy mindig valami politika mellé kell állni. Én szeretnék független maradni emberként, az, hogy nekem mi az éppen politikai álláspontom, az hadd legyen egy magánügy, meg hadd legyen az a pillanat, amikor én mondjuk leírom a papírra, hogy kire szavazok, de innentől kezdve miért kéne, hogy beleszóljak, vagy miért kéne, hogy... Na várjál, most ezt neked kimondja meg, hogy gondolkodj, vagy igen, a milyen színű pólót vegyél fel. Ez a világunk. Sajnos, én ezt vettem észre. 25 éves vagyok, borzasztóan fiatal, és... Ja, ez itt a baj. Ez a probléma, hogy... Dehogy, szerintem nem mondják meg. Hogy egy picit én azt érzem, nekem mindig ezt, így mindig úgy terelgettek, hogy de vigyázz, mit mondasz, de vigyázz, mit csinálsz, de vigyázz, mondom, miért? Miért nem mondhatnék ki dolgokat, hogyha nem bántok vele mást? Miért ne állhatnék mondjuk, most egyébként pont beálltam siket és nagyot halló és látássérült emberek akadálymentesítéséért szolgáló narratívák nevű. Ez volt az egyik kérdés, hogy akadálymentes. Akadálymentes. Igen, haladunk szépen. Össze-vissza, de haladunk. Bocsánat, de azért kell vezetni. Nem, én kapcsolgatom a mikrofont, ennyi. A tiédet, nem az enyém. Köszönöm, hogy meghallgatsz. Mert hogy nekem ez fontos volt nagyon, és végre rám talál tulajdonképpen egy olyan dolog, ami mellé be tudok állni, és azt érzem, hogy itt társadalmi felelősség vállalni tudok az én életemben, ami szerintem nagyon fontos, hogy nem csak egyedül vagyok ezen a világon, aki most átmond vagy bétmond, hanem ki tudok valaki mellé állni, és az, hogy én vagy zenéleg, vagy bárhogy törekszem, akármilyen, mit tudom én, filmiparban, vagy éppen most magyarországi popiparban, van ilyen, szabad ilyet mondani nekem? Van, kis emberként. Van. Akkor én valaki mellé tudok állni, és azzal, hogyha nekem mondjuk esetleg nevem van, vagy nevem lesz, akkor az én táborom is hozzá tud csatlakozni ehhez az iszonyatosan jó dologhoz. Úgy érzem magam,
mintha jéghegy csúcsáról ugornánk jéghegy csúcsára. És most felhoztál egy témát, hogy így jótékonykodás, és megkapargattad a felszínt, de gyakorlatilag megint oda jutottunk, hogy ebben egy csomó minden nagyon van. Ez egy külön műsor szinte. És megint ott van, hogy na, akkor most melyik zene következik? Hát igen. Áj, Gergő, nagyon betyár vagy. Tehát, van miről beled beszélgetni, van. És nem csak hülyeségre. Nem. Én imádok hülyülni egyébként. Tudom. Szórakozás, de hát ilyen vannak szép komoly dolgok. Na, melyik irányba menjünk? Komolyság. Melyik irányba menjünk? Te irányítasz most, tessék. Geri, melyik irányba menjünk? Másik Geri. Rehab. Amy Winehouse Rehab. Tudsz olyat? Igen. Na, várjál, kikeresem a szöveget. Súgok. Én is. Te is. Amy Winehouse és a Rehab jön Szekér Gergőtől akusztikus gitár kíséretben itt a Monna FM-en a live sessionben, úgyhogy én súgok. Mindjárt megkeresjük, megvan hogy... Megvan a dalszöveg. Megvan a dalszöveg, akkor minden mehet. Kezdjük. They try to make me go to rehab, but I say no, no, no. Yes, I've been a plague, but when I come back, you will know, no, no. I ain't got the time, and if my daddy thinks I'm fine, they try to make me go to rehab, but I won't go, go, go. Cause I'd rather be at home with Ray. I ain't got 70 days. Cause there's nothing you can teach me that I can learn from Mr. Hathaway. I didn't get a lot in class, but I know it don't come in a short glass. They try to make me go to rehab, but I say no, no, no. Yes, I've been on black, but when I come back, you will know, no, no. I ain't got the time, and if my daddy thinks I'm fine, they try to make me go to rehab, but I won't go, go, go. The man said, why you think you here? I said, I got no idea. Not gonna, gonna lose my baby. So I always keep just a bottle name. He said, I think you're depressed or panic attacked. So. These tears have dried. They try to make me go to rehab, but I say no, no, no. Yes, I've been on black, but when I come on back, you will know, no, no. I don't ever wanna drink again. I just, oh, I just need a friend. I'm not gonna spend 10 weeks. Have everyone think I'm on the mend. And it's not just my pride. Oh, it's just till these tears have dried. They try to make me go to rehab, but I say no, no, no. Yes, I've been black, but when I come back, you will know, no, no. I ain't got the time, and if my daddy thinks I'm fine, they try to make me go to rehab, but I won't go, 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 oh, oh. Come on, man.
Hallgasd a 98.6 Manna FM-et. Budapesten és környékén tekerj a 98.6-ra, vagy hallgasd online a mannafm.hu oldalon. Manna FM. Örömre hangol. Nézzük, hogy mit hoz ki például ez a téma számodra, hogy színház, színjátszás. Én nem tudom, én a színészet nekem egy picit megcsömörlött. Én azt éreztem, hogy sokkal többet várok magamtól, mint amit én teljesíteni tudnék. És hogy van egy vízimiskám, meg egy kiállásom, és amiatt bizonyos terepeket nem fognak rám osztani, amit én játszani szeretnék. És ez tök logikus, elfogadtam. Hát Királyfi lehet, például. Hát ez az, de hogy általában egyébként ez egy tök jó dolog, mert Törpe, hogy nem? Leginkább egy főhős arc, meg főhős magasság, ugye magas gyerek, vékony. De hát pont ezért, tehát, hogy az ilyen kis főhős Királyfi karakterek, azok nincs íve. Netflix. Netflix, Jézusom, Netflix. Dolgoztam, meg dolgozom egy picit a Netflixnek, bedolgozom most már. Ez a Warner-től jött tulajdonképpen, elkezdtem vágni nekik. Ő produkcióikat hangot is. Hangot vagy képet? Is. Igen? Is. Most képet. Mi a feladatod? Fú, hangként sound design, tehát hogy megtervezni az egész filmnek a hangját, azon belül az effekteket. Mi az a sound design? Ez az effekt? Ez tehát tulajdonképpen a sound design és a sound supervising, ez nem annyira... Ez két dolog, az egyik egy hangszer, hogy hívják ezt, sound designer, hangtervező, aha, aki az effekteket, meg az egész filmnek a hangulatát, tehát az, hogy milyen atmoszféra legyen mögötte, milyen zenei atmoszféra legyen mögötte, ezt csinálja meg tulajdonképpen a sound designer, és főleg a sound designer inkább effekteket, a sound supervisor pedig az egészet koordinálja, tehát hogy elmondja a zeneszerzőnek, hogy tök jó, nagyon jó, amit csinálsz, de hogy egy picit ilyen atmoszferikusabb legyen, egy kicsit utcaibb, kicsit modernebb, kicsit... És akkor te ezeket... komponálod meg? Én ezt csinálom, most zenét nem értem egyébként az utóbbi időben, legalábbis amióta hazajöttem. Honnan? Amerikából, meg Indiából. Már hogy a Warner Brothers, de most már kimondhatom. Istenem, annyira jó. Az elején nem mondhattam ki, mert ugye... Akkor téged nem kell félteni, hogy esetleg mint zenész nincs munkád, vagy nincs lehetőséged. Hát, nagyon remélem, hogy vissza tudok menni egyébként, mert... Ja, hogy ilyen probléma, hogy... Hát, hogy itthon vagyok. Az nem az, hogy a fő probléma, hogy vissza tudjál menni. Tehát nem az a probléma, hogy most lesz-e munka, ja, hogy nem van munka, csak hogy vissza tudsz-e menni. Így van. Hát a home office nincs a Warner-nél. Nincs. Nem, ők nem küldözgetnek neten anyagokat. És nagyon féltik. A Netflixnek is tulajdonképpen a nagyon alsó kategóriás dolgait de csinálom akkor most, mert... megtiszteltetés, hogy itthon vagy és nálunk vagy? Tehát ez egy ilyen ritka pillanat? Nem, én nagyon sokat jártam haza mindig egyébként, tehát ilyen 3 heteket, meg egy hónapokat voltam kint, és utána ezért egy hónapot itthon töltöttem. És ezt így is tervezném egyébként, ez lenne a legjobb, mert én nagyon szeretek itt lenni, itt vannak a barátaim, itt van nagyon sok mindenki. Úgyhogy én meg szeretem egyébként az országot, és meg szeretem Közép-Európát úgy, ahogy van. Úgyhogy ettől meg azt érzem, hogy nekem itthon dolgom van valami. Uh-huh. Tehát az, hogy az én kis tapasztalataim kint, hogyha ez két embernek valamit ad itthon, akkor az én dolgom már beteljesült részben. Akkor te nem az a külföldön, Amerikában dolgozó zenész vagy, aki ha hazajön, ránéz a zsömlére, és azt mondja, hogy what is the kerek? Mi az a kerek dolog itt? És nem tudom. Nem, hál' Istennek nem, az akcentusom sem ment el, én magyarul beszélek. Az a probléma, hogy kint, hogy mondják magyarul, a United States, az Amerikában. Jó, de jól nyomod. Hát ja, nem, Isten őriz, sőt, hát az ember nem felejti el, honnan jött, és Magyarország nem kisebb, mint Amerika. Egyébként ezt el kell árulja. Magyarország nem kisebb. Igen? Kisebb, figyelek. Bocsánat, kisebb úgy, de hogy alapvetően mondjuk filmiparban, vagy bármilyen iparban nem kisebb, mint Amerika, mert Los Angeles is, Hollywood is egy village, egy falu. Mindenki ismer szinte mindenkit, és egymás barátait hívják. Ugyanúgy, ahogy itt történik egyébként, tehát ez nem ördögtől való dolog, hogy az ember a barátaival dolgozik, és valaki ki van rekeszt a sajnos. Én is voltam ilyen helyzetben, sőt, itthon néha egy picit úgy is vagyok. Mert hogy a magyarok nem ismernek, és nem biztos, hogy tudnak rólam, vagy ha tudnak rólam. Te már kint barát, vagy Gergő barát? Én remélem, egy picit talán elkezdtem így barátkozni. Nagyon sok mindenkivel, ami nagyon jó, mert azóta folyamatosan csetelünk, beszélgetünk, a stúdió kérdezi, hogy vagyok, mi újság velem, ha van új zeném. Ők már hallották egyébként a hazatért, még mielőtt bárhova rádióba kerülhetett volna, kikértem a véleményüket, és mondták, hogy nagyon jó, csak nem tudják, miről szól. Mert magyar. Figyelj, Gergő, igazából megint az van, hogy akárhányszor idejössz a Manna FM-be, és beszélgetsz bármiről velünk, és bármelyik műsorban, mindig bebizonyosodik, hogy kevés az idő. Kevés az idő, és egyszerűen nem lehet veled abba hagyni a bármelyik témát, amit érintünk, és sejtettem, hogy így össze-vissza szörfölünk. Zene jön. Zene. Madár repülj, hova szél hívogat. Madár repülj, hol a szív simogat. Madár fütyülj, szív.
verseket annak, aki elfeledett. Kinek léte az élet, minek kérte, hogy éljek talán, elveszi mindazt, mit rám mértek az évek, aztán elmentél mégis veled, felednék én is, hogy ne legyen ez más, mint egy múló hipotézis. Dörgött az ég veled, az eső lágy puha rejteket át. Ismerted, mindenem jó volt itt nélküled, minden hang fáj. Madár, repülj, hova szél hívogat. Madár, repülj, hol a szív simogat. Madár, fütyülj szép verseket annak, aki elfeledett. Virág, ez év tavaszán súgta felém, hogy elmégy igazán. Találj hazád, s a bánat lepereg, ha már veled nem lehetek. Volt a mezőn egy kis madár, úgy táncolt, hogy szemembe könyvszökött le most a bánatom. Mert úgy nézett rám, mint a nagyfiát vigyázná, és aztán megpihent vállamon. Jön az eső, távolról énekel, tova repült, mi lesz az élettel? Megpihen és rám vár, menjen már száj. Madár, repülj, hova szél hívogat. Madár, repülj, hol a szív simogat. Madár, fütyülj szép verseket annak, aki elfeledett. Te figyelj, betyár jó vagy. Köszönöm szépen. Konkrétan ezt a Gerinek is köszönhetem, hogy Geri is csodálatos gitáloszla. Szó szerint ezt mondta volna, betyár jó vagy, te betyár. Betyár. Mert hogy valami elképesztő, és amit te csinálsz velünk... Remélem ez átjön a hallgatóknak is, nem csak ez, de ha is ez a szekér, hallott. Nem csak ahogy énekelsz, nem csak ez az egész zene, hanem maga a lényed, maga a személyed, aki vagy, ez az utazás, amin keresztül viszel bennünket a zenélésen és a beszélgetésen keresztül... Úgyhogy ezt most nem fejezzük be, ennek nincs vége. Jó. Jó, ezt folytatjuk. Én ide imádok jönni, gyere. Szóval én ide bármikor szívesen bejövök. Tehát itt csak bekopogok, kérek egy teát. Ha az se baj, nem beszélgetünk, csak hadd legyek bent. Gyere, nyugodtan. Drága Gergő, kapsz kulcsot. Jó, innentől kezdve csak beszéljük meg előre, mikor veszünk föl. Jó. Én is itt leszek. Gyere, bármikor. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen, hogy eljöttetek, Gergők. Nagyon köszönjük. Szekér Gergő vezetésével, és természetesen a műsor visszahallgatható az iTunes-on, a Spotify-on, a SoundCloud-on, a Manna FM honlapján, és persze a Manna FM vadonatúj applikációjában is, és persze a videó is, amit a műsorról készítettünk, megnézhető a Manna FM YouTube csatornáján pár nap múlva. Tehát beírom, hogy Manna FM a Google Play-be? Például. Basszus, van ilyen. Na, 98.6. Úgy van. Telepítés. Le, február 28-án sorsolunk az alkalmazás letöltők között egy Garmin Vivo Active 4-et, úgyhogy köszönöm szépen, hogy felhoztad a témát. Ti ki vagytok zárva a játékból, úgy érzem, nem úgy működik. Na, hadd köszönjünk el. Jó. A Last Session-ben Szekér Gergőt és Tóth Pétert hallottátok. Sziasztok! Manna FM. Örömre hangol.